Idén először látogattunk el Petivel a Donkarp Lake horgásztóra, amely egy 28 hektár vízfelületű tó, és legfőbb irányelve a catch and release. Rengeteg ponty, amúr és tok található a tóban, de ezen felül még csukák, harcsák és süllők is megtalálhatóak. Megérkezésünk után egyből kiváltottuk a horgászjegyeinket, és a helyi szabályoknak megfelelően lefertőtlenítettük az összes olyan eszközünket, ami a vízzel érintkezik és a vízbe kerül. Első alkalommal június végén látogattunk a tóra, méghozzá a VIP 1-es horgászállásra. Mit teráztasz? Fej vagy írás? Jó, várjál. Ez tiéd legyen Ez a fej. Jó. Aha. Ez a tiéd, ez az enyém. Nem, fordítva. Ha fej, Fej? írás. Jó? Jó, ha fej, ha írás. Oké. És akkor én azt mondom, hogy És akkor kapd el, fej. Én azt mondom, hogy fej. akkor te horgászol itt. Igen. Jó, és kapd el is. Oké, akkor te horgászol itt, én meg itt. Jó magam az előttünk elterülő területnek a bal oldalát horgáztam meg, ahol ritkábban áll, viszont ennek ellenére kialakítottam 3 etetést, 100 méteren, 85 méteren és 65 méteren, illetve volt egy negyedik rezerva etetésem, amit nem jelöltem meg különösebben, ott egy oszlop volt az egyik nápcsimbók mellett leütve, tehát oda etettem. Ide? Azt mondod, hogy jó? Nem, no. Ahol keményebb az iszap, az már jobb. Ott? Oda? Akkor rámegyek, és fogja kezedbe egy... Hú! Bazeg! Lovakat irányítani kell. Itt. Az ott jó. Ah. Peti pedig a nádas jobb oldalát horgázta meg, több etetése volt 60 és 80 méter közötti távolságokon. Pazarod? A helykeresés röpke másfél órát vehetett körülbelül igénybe, és szorgalmas medertapogatás előzte meg, mivel szerettük volna a 10-15 centis iszapban megtalálni azokat a területeket, ahol keményebb, agyagosabb a talaj,
és ezeket meghorgászni. Az etetésünket minden egyes alkalommal 24 mm-es bojlik alkották, amelyekből egy, néha 2 marékkal szórtunk az etetésünkre. Minden egyes alkalommal, ahol a helyi szabályok megengedik, ott inline 100-120 g-os olmokat használunk. Az előkén körülbelül 25-30 cm hosszú bevonatos előke, 20-25 librás erősségben, és crank 4-es méretű horgokat használunk, amelyeket mindig megélezünk. Az etetésünkön az első halak körülbelül 12 óra elteltével jelentkeztek először, másnap dél környékén, méghozzá Peti fogott 2 nagyon szép amúrt, az egyik 10 kg környékén volt, a másik pedig 13 kg feletti. Elbír izélni, szórakozni itt a partszélén. Szerelem erős, Dogamúr erősebb. Vigyázz, már még itt is csaphat. Just wait for it, wait for it. Én mondtam. Peti amúrjait követően kb. 2-3 óra elteltével jött meg én nekem az első halam, ami lassú, 1-2 sípolós kapással jelentkezett. Röpke 15-20 perces fárasztás után megadta magát a hal, és a végső mélegelésnél derült ki, hogy
19,2 kg-os tükörpontyot fogtam, amelyben már volt krocsip, és a Soma nevet viselte. Van, jó. Kimehetünk arra. Itt van, legalábbis látom. Nem olyan nagy ez azért. Nem olyan nagy ez azért. Jó, nagyon nem menjünk a széléhez. A stég. Tudod. És láttuk, mint baszok. Pikkelyes, annyit én is láttam, csak hogy... Peti! Nem most baszódj bele, légy! Rögni fogok és fárasztok. Nézd el a másikat, ugye? Pikkel lejött, ezt sajnálom. Majd azért a senyicskével kivenni a halat. Milyen meleg a hal. Belfett a farokúszó. Akkor letesszük a vízbe. Hát, ilyen 15-ig. 15-ig. Ja. Arra is kell. Akkor figyelj, én azt mondom, hogy írás. Akkor marad a fel. Ez az írás, igaz? Ja. Oké. Akkor...
akarok bal oldalt lenni. Másodszor a Donkart Lake-en augusztus elején jártunk, méghozzá 15-ös álláson. Úgy gondoltuk Petivel, hogy mivel az 1-estől a 8-as helyig nagyon sokan horgásznak ott, sokszor váltja a horgász egymást, így nagyon nagy nyomás alatt van az az oldal a tónak, így arra gondoltunk, hogy a másik fele az sokkal nyugodtabb lesz, és sokkal bátrabban tartózkodnak majd ott a halak. Mivel a horgászállás jobb és bal oldalán egy-egy nátsziget helyezkedett el, ezért a közelebb és a távolabbi végét megetettük, és ezen kívül még fejenként 2-2 etetést helyeztünk el, körülbelül 160 és 180 méteres távolságok között. A végszerelékünk pedig a már jól bevált, horogbefordítós előke volt. Tehát ez az első halunk a Donkart Lake második felvonásában. És most épp ezt csinálja, igen, most épp ezt csinálja. Jó. Ponty, az tény, mert már a hátát láttam egy fél másodpercre. Körülbelül 15 perce fárasszuk. Szokásos Edson Boilie, 24 mm-es. Látjuk mekkora lesz, illetve milyen szép lesz. Akkor égek, mi? Ne. Szóval nem a pop-up volt fent, de a hal meg elment. Pedig ez szép halacska lehetett volna. Jól indul a mostani peca is. Na nem baj, majd jön a következő. Mivel egy intenzíven telepített tóról beszélünk, ezért próbáltuk szelektálni a halakat, de ennek ellenére sikerült 8 és 10 kg közötti pontyokat is fognunk. Ezeket a halakat ugye a csónakból olfárasztás és szákolás után lefertőtlenítettünk és visszaengedtük az éltetőhelyükre őket. Ezen kívül még sikerült fognunk több 10 és 15 kg közötti tükörpontyot és tőpontyot is. Ezeket ugye a mérlegelés és a fertőtlenítés után egyből visszaengedtünk a vízbe. Ezek a halak főként a Nádas környékén található sekély vízből érkeztek.
első 15 kg feletti pontjára, 36 órát kellett várnunk. 170 méter környékén található bójájáról érkezett hajnal 3 körül, majd következő 36 óra elteltével megérkezett nappal délelőtti 8-9 óra magasságban a következő tükröse, ami ugyanúgy 15 kg fölötti súlyú volt, és az utolsó hala pedig egy gyönyörű 16 kg-os töves volt. Középség botot el fog sülni alatt. Gyere kérlek! Fogd meg légy, addig meg összerakom a cuccot. Húzza rendesen. Akasz ki kérlek? Lesz majd. Rakd bele kérlek. És ott jöttek a csónak. Majd igazít meg egyszer másodiknak. Nem, bassz. Köszönöm. ...72 óra előetetés után a délelőtti órákban az egyik szerelékemet ráhúztam a tőlem bal oldalra található Nád-sziget közepén lévő nyiladékba. Tehát nem kellett sokáig várni a kapásra, körülbelül 2-2,5 óra elteltével nagyon lassú, 1-2 sípolós kapással jelentkezett az első delikvens. Gyakran használunk zsinórvezető pálcákat olyan helyzetben, amikor nádtorzsák, nádas vagy különböző akadók közelében horgászunk, mivel ilyenkor jó az, hogyha szabaddá tudjuk tenni a zsinórunknak az útját, hogyha kapás van, akkor nehogy elakadjon vagy esetleg elszakadjon a főzsinórunk. Követően körülbelül 1,5-2 perc múlva sikerült a hal fölé érnem, és miután megbizonyosodtam arról, hogy a főzsinórom már nem akadt el sehol, ráemeltem a halra, és ekkor tudatosult bennem, hogy nem mindennapi hallal van dolgom. Hosszú, több mint egy órás fárasztás után sikerült megszákolnom ezt a gyönyörű tükörpontyot, majd nem akartam a halban kárt tenni, ezért nem emeltem be a csónakba, hanem inkább a csónak mellett vontattam a parthoz.
A parton Peti már egy mérlegelővel várt, és miután a mérlegelőbe helyeztük a halat, megszabadítottuk a merítőszágtól, és vártuk a halőrök megérkeztét. Egyből menni akar, mi? Oké. Várj. Én tovább próbáld meg megtartani őt, hogy ne menjen el. Kis levegő, az talán sikeres. Nem bírom el. Na, most egyet gyorsan. A mérlegelés után a mérlegelő mutatója 20,20 kg-nál állt meg, ami azt jelenti, hogy sikerült újból egyéni rekordot döntenem, és ennek a halnak köszönhetően sikerült az álom 20 kg-os határt átlépnem. Ezt követően még több 10 és 15 kg közötti pontyot sikerült megszáfolnom. Ezek közül egy kiemelkedő volt, mivel sikerült egy egyedi pikkelzetű, igazi 103 cm hosszú nyurgapontyot fognom, ami egy amúr vérmérsékletével bírt. Sziasztok! Ha tetszett a videónk, akkor bátran iratkozzatok fel a feliratkozás gombbal a csatornánkra, hogy minden friss információról, illetve videóról ti értesüljetek először, és nyugodtan kommenteljetek a komment szekcióban, szívesen várjuk a kritikákat, vagy bármilyen észrevételt. Sziasztok!